Na szóval, srácok, üdvözlök mindenkit a folytatásban, mint általában szerintem megszokhattátok, hogy itt kezdem el a dolgokat a szükségszobába. Dick thinks you should be proud of all the potions you've brewed. Muszáj körbenézni, mert mindig elkészül valami, aztán nem árt összeszedni ezeket a dolgokat. Pluszban meg mindig ilyenkor rá szoktam nézni a kis állatokra. Minden jól megy persze. Megnézzük, hogy állnak. Ugyebár a puffskineket azokat átraktam ide, mert az unikornisok meg a tesztrálok nem igazán jönnek ki egymással. Úgyhogy jelenleg most itt vannak. Nem tudom, hogy későbbiekben a többi állatot, hogyha még lesz, mert elvileg 2 állatfaj hiányzik már csak. Az már belett nekem lengetve jóformán, hogy az egyik lény az egy főnix lesz. Szóval hamarosan vagy főnix vadászat lesz, vagy nem tudom, de minden esetre majd érdekes lesz, hogy hová fogjuk pakolni, illetve most már Szintbe 35-ös vagyok, és ezt nekem mondta ismerősöm, aki már így végigjátszotta, meg eljutott arra a szintre, hogy a maximális szint a játékba az a 40-es, és én már majdnem 36-os vagyok, tehát ilyen szempontból azért lehet, hogy inkább haladni kellene a dolgokkal, mert ami van következő küldetés is, az is már 20-as, a többi az meg mind ilyen szerintem jóval alatta lévő dolgok, úgyhogy meg illetve az overall challenge-ek meg hasonlók szempontjából már bőven azon a szinten vagyunk, ahol inkább ezzel kellene foglalkoznunk. Nem is ez a szint kellene, hanem a nem is jó néztem. Ez kell nekünk. Néha az zászlók azért megtévesztőek, hogy hogyan vannak lepakolva, és hogy melyikhez mi tartozik. Ugye előző küldetésbe megtanultuk a Cruciatus átkot is. Tehát most már azt is tudjuk. És Sebastian mondta, hogy még több dolgot megtudott a Mordekár Malazár kamrájába összetett könyvből. Úgyhogy kíváncsi leszek, de nem tudom. Az a baj, hogy a játékkal kapcsolatban azért így bele lehet futni spoilerekbe, és Sebastiannal kapcsolatban majd kell döntenünk egy bizonyos dologgal kapcsolatban. És nem tudom. Úgymond full jó fiúk vagyunk, már pedig a holló hát az inkább a jó fiúkhoz tartozik, mint hogy ilyen mindenféle fekete mágiákat, meg hasonlókat így űzön. Ezért majd na mindegy, majd ha eljutunk oda, akkor majd kitaláljuk, hogy mi legyen. Most minden jól megy, megtanuljuk az utolsó spellt, legalábbis az alapspellek közül, amilyen átváltoztatástan, és a lényege az, hogy egy-kettő ellenfelet át tudunk változtatni. Nem tudom, hogy most így az állattá lehet átváltoztatni, vagy pedig valamilyen más tárgyá. Minden esetre azért így várom, hogy mi lesz.
I heard Professor Weasley transfigured the book with all her test answers into an owl to stop students from cheating. Wow. Taking owls a bit too literally, if you ask me. Hello, Gareth. Gareth. So, has your aunt been taking it a bit easier on you lately? Unfortunately, no. In fact, a few days ago, she gave me a detention. Az igen. I was only Ez testing a zárásos new kapott. recipe in a mostly empty classroom, and the fire was put out quick enough. Tehát megint felrobbantott valami. If Tűz. you're setting things on fire, then perhaps you ought to rethink your choices. That's exactly what Aunt Matilda said. Can't let the doubters sway me. When they taste my latest brew, they'll forget their criticisms and the fires. It'll be bigger than butterbeer. Oh, that gives me an idea. Better write it down. Best of luck to you. Hát, van, aki sose változik. Jaj, itt van Arthur is. Na szóval, menjünk be órára. És tanuljuk meg az új spellt. Kíváncsi leszek, hogy egyébként a harcba ezt elvileg lehet majd használni, de hogy pontosan mit. Ó, tehát igaz, Settle down. hogy a tesztkönyvet ezt... Transfiguration, as you may be weary of hearing me say, is an exact science that can take a lifetime to master. De furcsa vagyok We ebben a needn't be köpenyben. daunted. Kicsit kitűnünk. Almost anything can be transformed if you can just perceive the potential within it. As I see in all of you, tremendous witches and wizards, every one of you. Or it could just be my eyesight. Now, you all know what to do. Ott van Sebastian. De nézzük. Összerontottuk az utolsót. Na mindegy. Hú, azt hittem, hogy nem fog felrepülni egy ilyen döglött lepkét, így megidéztünk volna így. Az utolsó lépést elrontjuk. Beautifully done. Aha. És ennyi? Ja, még akar velünk beszélni. Édes Istenem. Berakhatjuk az új spellt, ami itt is van. És igen, ilyen különböző tárgyak át lehet majd alakítani az ellenséges varázslókat. Igen, professzor asszony? You wanted to discuss my progress so far this term, Professor. I did. You seem to have had no trouble in getting up to speed, and frankly, excelling in your schoolwork this year. Thank you, Professor. The extra assignments have been helpful. As I suspected they would be. Now, it seems you've been making excellent use of the opportunities presented by your field guide. Of course, the guide isn't the only measure of success. Deke tells me you captured a unicorn and brought it back to the room of requirement. Protecting Igen. so rare a beast is an accomplishment of which you can be quite proud. Thank you, Professor. Köszönöm. I will say I'm especially impressed with all you've accomplished in light of the rumors of your extracurricular activities. Was your extended conversation with Mr. Ollivander after you'd obtained your wand, or subsequent search of the owlery, connected in any way to Professor Fig? Vacker. Elmondjuk. Professor Fig has encouraged me to explore when I can in an effort to complete my field guide. I see. I admire your penchant for learning, but do remember that your classwork and field guide are designed to educate you thoroughly. Oh, yes. It'll be the end of the year in no time, and you'll want to be well prepared for your OWLs. Igen. I'll provide a final assessment at that time to ensure that you're ready for your exams. Annyira jó Until ez a then, köpeny. well done. You are dismissed.
Na. De ennek hosszabb idő kell, hogy visszatöltsön. Something dawned on me about the triptych. Meet me at the overlook, just north of the Forbidden Forest, and I'll explain. Igen. My plan with the helmet failed, but I have another idea. I think we may be able to find what we need at a goblin mine south of Hogwarts. Meet me there. Goblin bányákba. Igen. Valaki még. Még most Sebastiannal akkor nem ott kell beszélni? Ahol? Overlook. De az is itt van még. Jó, akkor először beszéljünk Sebastiannal. Nem tudom, hogy oda el tudunk-e menni gyors utazással a... Nem. Úgy látom, nem. Undercroft, meg... Nati-nak az édesanyja akar velünk beszélni. Gondolom az, hogy rossz hatással vagyok a kis csajra, aztán jó lenne, hogyha lekopnék. Szerintem. Tehát ez van. Na. Ominous. Hello, haver. Na. Azt hittem, hogy nem akarja, hogy valami. Most mondjátok meg őszintén, hogy nem jól néz ki a karakterem ezzel a köpennyel. Ez zseni. Meg az, hogy így világít, hogyha használsz valamilyen spellt, így a körvonalaia. You'll never believe what I've learned. Na. What did you discover in the spellbook we found in the scriptorium? Salazar Slytherin's spellbook was a little difficult to interpret, but fascinating. Evidently, he encouraged teaching dark magic at Hogwarts. Mm-hmm. Neither the Imperious Curse nor the Killing Curse was unforgivable during his time. He believed students should be prepared to use dark magic when necessary, not to fear it. That's why we had to use Crucio to gain access to the scriptorium. He didn't want his knowledge shared with anyone who was afraid of the power of dark magic. I know we had to do it to open the scriptorium, but it's not something I'd want to repeat. And I'm glad we did it, because in the spellbook I also found something else. References to a lost relic, which, from what I can tell, grants the holder the power to reverse dark magic curses. And you think this relic might be able to save Anne? Precisely. I plan to search for this relic, but I don't think we should tell anyone. Especially Ominous. He wouldn't understand. I see no reason to involve Ominous. I'm glad you agree. When I know more, I shall send an owl. És most érkezett volna meg az a levél, ami Keeping this to ourselves for now is for his own good. I'll decide what's for my own good. Ominous, we were just about to get some air. Care to join? You're a liar, Sebastian. I heard everything. You swore you'd never engage in anything to do with dark magic again. No, I didn't. I said I understood you wanting that. I'd never swear to give up on finding a cure for Anne. You don't know when to stop, do you? I know when not to stop. Leave this alone, Ominous. I'll be on my way. I am not letting this go. Ominous, Sebastian meant well. I know what I heard. You knew I wouldn't agree with this. Going after that relic is not a good idea. Sebastian doesn't even realize it, but he's as irresponsible and reckless now as his parents were years ago. It's why they died. Várjunk, ezt tudja, hogy mi történt a szüleivel? I knew his parents died, but I never heard what happened. Mr. and Mrs. Sallow were professors. Igen. Spent nearly every waking moment in the cellar library.
knows is buried in books. Anne and Sebastian were upstairs when it happened. They heard a sudden crash and ran downstairs, but it was too late. Their parents had crumpled to the floor. Oh. A defect with the lamp in the cellar caused the room to fill with an undetectable toxin. Sebastian and Anne were helpless. They had no magic yet. What a horrible story. It is. That's why I can't understand Sebastian's recklessness. I've practically lost Anne. I cannot lose Sebastian too. Please avoid anything to do with that spell book. Some references Sebastian mentioned in the book do worry me. I'm glad you understand. I hope Sebastian pursues this no further. But if you think he might, please let me know. It would mean a lot. Bakker, de... Ez az egyik dolog, amit így nem tudom, hogy fogunk majd megoldani. Másik dolog meg, hogy fősztoriban nem tudom, hogy melyikhez menjünk, hogy most akkor Sebastiannak a küldetésével haladjunk majd, vagy inkább Lodgokkal találkozzunk, és akkor... De ezt a kettőt még meg akarom csinálni. De elvileg úgy mutatja, hogy előbb Lodgokkal kellene beszélni, utána pedig Amittal beszélni. What? Jó. De nem is tudom, hogy hol van egyébként Natinak a küldetése. Lehet, hogy nem is jól néztem. Track. És akkor nézzük meg a térképen. Aha. Aha. Jó. Akkor jól gondoltam, hogy ő a látó. A médium, aki tanítaná nekünk a jóslástant. Na. Gyorsan ezt megcsináljuk. Szerintem az lesz, hogy először lehet, hogy a goblinos küldetést kellene, vagy koboldos küldetést megcsinálni. És akkor utána pedig rámenni a... So frustrating. Tanárnő? You wanted to speak with me, Mother? I had hoped to speak with you alone, Natsai. Your message mentioned your concern about an unusual creature that was spotted in the woods near Hogsmeade. That could have been anything. You know what it was, Natsai. I am allowed to leave the castle. I am always careful, Mother. Careful. Officer Singer disagrees.
She sent me an owl telling me that you have been trying to collect evidence of some kind against dark wizards. Oh. She berated me for not keeping a closer eye on you. And she is right. I do not want you visiting Hogsmeade for the near future. But Mother! My little gazelle, you are well-intentioned, but you must not meddle in the affairs of dangerous people. If someone had meddled in Matabeleland, Father would still be with us. Ooh. I must get to class. Perhaps your friend can get you to listen to reason. De hogy fogom rá beszélni? So frustrating. So frustrating. She never listens to me. She called you her little gazelle. Is that a term of endearment where you're from? It is specific to me. I am the unusual creature in Hogsmeade she mentioned. Oh. Self-transfiguration is not taught at Hogwarts, so I am gently discouraged from practicing Oh, it. hogy ő However, animágus. I am an animagus, and it is in my gazelle form that I have been able to wander the Highlands rather freely until now, much to my mother's chagrin. That is how I managed to spy on Rookwood and Harlow. Aha. Az igen. Were you born an animagus, or did you learn to become one? Animagi are not born. The process is quite elaborate. It involves holding a mandrake leaf in one's mouth for an entire month, then placing the leaf in a crystal phial so that it is imbued with moonlight, then adding one of your own hairs. Wow. And that is just the beginning. Self-transfiguration is common among students at Wagadu, but Professor Weasley considers it much too dangerous to teach at Hogwarts. Aha. Can you choose what form this will take? Oh no. A person's animagus form is determined by their personality. My mother is convinced that my form is a gazelle because I adapt well to any situation. I believe it is because I can sense danger and keep my wits about me. Aha. How does it feel to transform into an animal? Well, the first time it can be a bit unnerving. I felt a kind of searing pain and a strong double heartbeat. But it gets easier the more you do it. I no longer feel any pain, and I must say, Wow. I find a sense of comfort in the double heartbeat. And I love being able to view the world from a different perspective. Now the nickname makes sense. What an extraordinary ability to have. It is. I love transforming, but Mother is less enthusiastic about it. She says that no creature, especially one as rare as a gazelle, should be bounding about where poaching has become so prevalent. She claims that she has foreseen tragedy befall me in my gazelle form. But she has used her sight to control me too many times. I no longer believe it. Azért She's lehet concerned for your gyalogatos. safety. It may be best for you to stay away from Hogsmeade for now. That may be safe, but I do not believe that it would be best. Do you? You could have fled the moment you discovered that Rookwood, Harlow, and Ranrok were after you, but you did not. Jó, I de choose hogyha to act as elfognak you gazellaként, have. I akkor must az deal elég with Rookwood kell. and Harlow, not hide from them. My mother cannot know where I am all the time. Thank you for being here during that rather awkward conversation. Hát, nincs mit. Na. Következő. Ez ugyebár Pofi. És ő vár minket a 3 seprűbe. Úgyhogy átmegyünk most oda. Tudom, sokkal gyors utazás meg minden, de muszáj. Tehát a kis csaj, az ugandai kis csaj, az tud pálca nélkül varázsolni, még animágus is. Az mondjuk kemény. Mondom, azt jól gondoltam viszont, hogy a jóslástant azt az ő édesanyja tanítja. Mondjuk ezt lehet, hogy az elején mondta, és annyira nem figyeltem, de... Ja. Viszont Sebastiannak a szülei ilyen szempontból érdekes, hogy így. Sometimes it seems all roads lead to Hogsmeade.
hogy így hunytak el jóformán. Nem is itt a bejárata. És itt megnyíljuk. Jó van. 3 seprű. Engedni is a játék, hogy normálisan menjünk. Most lenne egy hátrány. Még lenne itt egy mellékküldetés is, ahogy látom. Over here. Itt vagyok. Mesélj, mi újság? This is a change of pace from our last outing. Don't remind me. The thought of that tent still makes my blood boil. I've been thinking about those poor dragons in the fighting ring. The collars they were wearing, they appeared to be goblin silver. I think a collar is precisely what we found at that poacher camp. Igen. I've never known poachers to use anything like that before. The dragon that attacked my carriage was wearing a collar, and Professor Fig was genuinely baffled by its behavior. That attack always did strike me as a little strange, seemingly coming out of nowhere. Yeah. Surely you aren't suggesting that the collars somehow control the poor creatures? Exactly. Merlin, I don't think the dragon we set free was wearing a collar, but we should check. And if we can find her, we can return her egg. That's a good idea. We need to see this through. I'll start looking into it right away. There was something else that I wanted to discuss with you. I didn't want to press it before. It seems I may have caused you more trouble with Victor Rookwood. Why is he after Neki elmondjuk egyben. Rookwood is working with Ranrok, and Ranrok is after something I found at Gringotts. Fig had a portkey that led us there after the dragon attack. Mondjuk neki hamarabb It's a bit of a elmondtuk, long mint a story, másik and Fig kettőnek, had úgyhogy... asked that I not speak of it yet. Goodness. Well, that certainly helps to shed light on what we saw at the tent. Don't worry, I'll guard your secret as if it were my own. I shan't press for more details. In fact, I should probably be going. I'd like to track that dragon down as soon as I can. Jó van. I'll let you know when I have news of her location. Oh, I do hope Mary and her neighbours aren't harmed. I'll say it again. Jó, most... Most nem is akarok ezzel foglalkozni, hanem megyünk Amithoz, és ha bár így meg fordítva mutatja. A sorrendben itt meg, na mindegy. Ja, szinte szempontjából meg tényleg úgy mutatja, hogy kell, úgyhogy ez és ez. Aha. Ez valahol kívül van. Astronomy wing. Ja, mert szerintem megint fent van a toronyban Amit, úgyhogy beszélünk vele erről. Hogy ő mit tud. Ki hitte volna, hogy a csillagvizsgálós gyerek fog majd nekünk segíteni. Annyi szerintem, hogy igazából goblinok ellen fogok valószínűleg menni, akkor inkább ezt rakjuk be. Meg szerintem ezt. Bombárda az marad, mehet nyilván. What are you up to now? Igazad van hozzá, hogy én mit csinálok. Revelio. Revelio. Na szóval, menjünk.
Fent van a legtetején, gondolom. Még egyébként itt a Roxfordban vannak olyan lapok, amiket nem szedtünk össze. Úgyhogy azt még lehet, hogy keresgélni kellene. De nem tudom pontosan, hogy merre lehet. Revelio. Azért néha nyomjuk a Reveliót. Hello there. Amit? Hello, Amit. Do I recall you saying that you speak gobbledygook? I did. I mean, I do. Speak it. Is this to do with the goblin I saw you with in Hogsmeade? It is. His name is Lodgok. We could use your help with something. He's waiting for me near a goblin mine. Would you be willing to help? Of course. How exciting. I mean, well, might this be dangerous? I think he simply wants to show me something that involves gobbledygook. If it helps, he's a friend of Sirona's. Good to hear. Good to hear. If Sirona trusts him, then I feel much better. Okay. You said you know gobbledygook, but how well? I've been reading it for as long as I've been reading English. My parents have an extensive library. Once I grew bored with the classics, I devoured goblin writings. I'd tell you some titles, but you wouldn't understand them. Have you ever spoken directly to a goblin? Unbelievably, no. I'm so looking forward to it. Actually conversing in gobbledygook with a native speaker. Cannot wait to confirm subtle bits of pronunciation and tone that may have eluded me. Hát, nem biztos, hogy olyan beszélgetés lesz, mint amire számítani fogsz. Should we go? Of course. I just want to check the pronunciation of a couple of key terms first. So I will meet you there. Az, hogy még utána kell nézni néhány kifejezésnek az út előtt, az nem feltétlenül biztató. És őt akarjuk tolmásra megkérni. Hát jó. Hát jó. Még nem tudom, hogy Lodgok miért nem akar feltétlenül beszélni velük. Lehet, hogy ő már jóformán annyi ideje él a varázslók között, hogy elfelejtette a saját fajtájának a nyelvét. Na mindegy. Meglátjuk. You can't imagine how inconvenient it was. If there's any chance that the relic from Slytherin's spellbook can help her, I must find it. I'm requesting your help. Meet me outside of Feldcroft, near the catacomb. Near the catacomb. Tehát találkozni akar velünk Sebastian. Catacomb előtt. Ja, előbb jöttem erre a területre, mint hogy kellett volna annója. Lodgok, mi a helyzet? A friend who speaks gobbledygook is meeting us. Before he arrives, perhaps you could tell me why we're here? Of course. Unfortunately, presenting Ranrok with the Helmet of Urtkot did not have the effect I'd hoped. Because he knew the details surrounding its plunder, he presumed I'd had help from a witch or wizard in retrieving it. Oh. How else did he expect Goblinkind to get the helmet back? Seems he has no interest in making amends with you. I'm afraid we do not have the luxury of rational expectation when it comes to Ranrok. Damn Bragbor and his blasted journals. Bragbor. An ancestor of Ranrok's, renowned metal worker. If we are to work together, I suppose I must tell you more. Not long ago, Ranrok sent me to collect a recently unearthed set of Bragbor's journals. They described repositories that Bragbor had been commissioned to build for a group of witches and wizards. What do you mean, repositories? Large, magically fortified receptacles crafted from goblin metal. Ranrok recruited others to help me locate the repositories.
We were to search anywhere that was connected to 5 names mentioned in the journals. Rackham, Fitzgerald, Bakar, Morganaut, and Rookwood. Rookwood Castle. That is where we began our search. Why does Ranrok care so much about these repositories? He cares about what they contain. For centuries, wizards have refused to share their magical knowledge with goblins. Your kind will not even let us carry wands. Thus, many goblins, myself included, have spent our lives mistrusting wizard kind. Ranrok was convinced that the repositories contained a magical power that wizards wanted to keep for themselves. He is determined to take it for goblin kind. But Here comes my friend Amit. Probably best to continue our conversation later. Greetings, Lodgok. It is an honor, sir. You speak gobbledygook. Oh, Bacalio. Enough. Please do not tell me that was meant to be gobbledygook. Well, yes. Perhaps my pronunciation was a bit off. I imagine certain dialects differ. Pronunciation is not the issue. I barely recognize that as language. I trust you can read gobbledygook better than you can speak it. Sir Lodgok. Just Lodgok. Thankfully, we only need someone who can decipher written plans, since I cannot join you in the mine. What written plans? And why can't you come with us? We need some idea of what Ranrok knows or is plotting. I suspect a careless loyalist may have left plans behind. And I'm unable to join you because I cannot risk anyone reporting my presence to Ranrok. All you need to do is not be seen. Either by the eye above the enchanted door or a loitering loyalist. What else should we know about the enchanted door? The door will not open while the eye can see you. You and your friend must be invisible to it to gain access. From what I know of wizard magic, that shouldn't be too difficult to achieve. No. Amit and I can do this. I will await your return. I shall see you soon. Revelio. Fú, Amit. Nagyon ajánlom, hogy ne szúrd el. Hát akkor... I'll be quiet. Azaz, maradjál is csendbe. Jó, csinálod. The door is looking at us. Bánya szeme. Na. Ezek kb. Olyanok, mint amik ládák voltak szétszórva a mappon. Mivel egy szem, és csak akkor tudta kinyitni, hogyha láthatatlan vagy. Books so rarely prepare one for reality. A real goblin mine. It's even grander than I had expected. Revelio. Nyugi, Amit. Don't fosh. Na szóval. I cannot believe I met a goblin. Let's just learn what we can and get out. Yeah. Look at this lift. Impressive workmanship for so simple a device. Ja, nekem mondod. Na. Impressive workmanship aside, it's the only way forward. Revelio. Arany. Haladjunk gyorsan.
I still can't believe we're inside a real goblin mine. Accio. Revelio. Please. Kösz. Más nincsen. És arra lenne valami, de mindegy. I've read about mines like this, but seeing one is something else altogether. Ami itt lehetne, hogy csöndben maradjál. Gyere. Átmegyünk. You'll need to stay close to me. I've dealt with worse enemies than these. Ó, hogy ez a... De jó. Annyi, hogy a... Diszendót. Bring me a dozen humans to battle. I'll take them all. Run the other way when they see me, humans do. Every time. Just step round here. You can't stop us. You are postponing the inevitable. I won't. Let's get this over with. Kill spells glance off of me. Expelliarmus! Prepare to surrender now. Bombarda! That was a little more than I'm used to. Revelio. Get us through here safely, Amit. You have my word. We're being watched by a door. Right. Don't wish to be seen, do we? Mm-mm. Won't get through as long as we can be seen by that eye. Revelio. Ja, mert... nem. Azt hittem, hogy itt át kell menni. Accio. Nem, akkor ehhez vissza kell majd később jönni. Revelio. Gondolom. Vagy csak ezbe gyújtani. Áj, akkor lehet, hogy a konfringót összemben kellene hagyni. Confringo. Revelio. Ja, így már működik. Jó. Revelio. És ezt beaktiváltuk. Még nem tudom felmászni, pedig... Áj, mindegy, hát ha vissza lehet majd jönni. I feel like a character from one of the adventure books I read during the summer holidays.
Let's take a look around our meet. See if we can find any plans. Bound to be plans around here. Revelio. A schematic. They're building something. I can't quite make it out. Curious. There must be more notes around here. What could they be building? Nem tudom, de körbenézzünk gyorsan. Hát ha megtaláljuk a válaszokat. Szemüveg, pénz, pénz. Revelio. Revelio. Ezt akartam. Expelliarmus. Így. That's the fascinating to see gobbledygook written in a goblin hand. The flourishes are extraordinary. I will get to the bottom of what they've been building down here. Örülök, csak akkor ténylegesen nézegesd a dolgokat. Csak úgy mondjad, hogy jaj, majd kiderítem neked, hogy miről van szó. Kicsit bánom, hogy a srácot megkértük arra, hogy jöjjön nekünk segíteni. Megmondom őszintén. Ezt is. Na nézzük. Ja, potion, oké. Revelio. Na jó. Ezt nem jött be. Erre megyünk. If I'm translating this correctly, and I think that I am, they're building something rather large. But what? Let me know if you see any more plans or schematics. We can't return to Lodgok empty-headed. Empty-handed. Nem headed. Üres fejjel térnénk vissza, hanem üres kézzel. Zavar, hogy azt a ládát nem tudom felszedni. Tudom, nem ennek kellene a legnagyobb bajnak lenni, de akkor is zavar. Itt felmászni tudunk. Mindenképpen ez kell nekünk mi. Revelio. Ja, most már kinyílt ez is. Oké. Ez az. Na így már... Revelio. Így már más a helyzet. Ó, igen. Kezdjük. Gyere ám itt. Megkeressük a... Te maradt arany? Wow. Két hóla, hát így diák megoldja. És... Le. És arra át. Erre indultunk volna. Ez a baj, hogy mindig utólag adja be a challenge-eket, és úgy adja be, hogy így
Már majdnem, hogy vége van a harcnak. Descendo! Nem. Dead. Rather unwise coming back this way. You almost had a lucky shot. Does Hogwarts teach you nothing about dueling? Megölte se. Expelliarmus! I won't rest until you're... Easily diverted. I will make you pay. Let's get this over. Expelliarmus! Tudjál, mit megoldom. Someone there? Igen, én. Expelliarmus! Hol van? Oh, this really is too much. Stay close. I've handled much worse. Another boiler. This place is more complex than I had expected. Confringo. Revelio. Accio. Azt mondod, amit, hogy Revelio. szinte túl bonyolult ez a hely. Accio. Lehetett volna lopakodni is, de nem tudom. Revelio. Szerintem így is úgy is lebuktunk volna, hogyha lopakodni akartam volna akkor is. Mint legutóbb, amikor próbáltam, vagy 4-szer. Aztán az utolsónál is így pont észrevett az utolsó, aztán csak. Szóval így majdnem, hogy mindegy is. Szerintem. Na. Mi a helyzet? Moonstone, ez mondjuk nem baj, hogyha van. Ez is. Revelio. És lehet, hogy pont erre is kellene mennünk. Na várjál. Akkor viszont... Ezt ki mondta? I'll bury you in the deepest vault. Do you find this out? That's the last loyalist. Unfortunately, I'd imagine most goblins to be brilliant and kind. Brilliant and kind. Hát nem mindegyik. Another schematic. What are they going to build? This mine is too small for whatever it is. Most fent a rácsot láttam, vagy pedig ami olyat, amit össze lehetne szedni. Ez szerintem csak a rács. Ez meg a túloldalt a láda volt. Jó.
Azt nem is lehetett volna kinyitni, mert ott volt a szem. Devil's snare. Nasty stuff if we're not careful. Tényleg? Not an entanglement we need right now. Lumos! Ezt szedjük. Revelio. Clever. Lumos. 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 Na. Nézzük. Bombárda meg a mandragóra. Tőlem. Not quiet enough. Bombarda. I've been fighting since before you were born. I feel as though you're not even trying. Who do you think you are? You are custodial. I won't rest. That was quite enough of that. No! I will make you pay. I hate that. I've seen anything like that before. Az a baj, hogy most már a... Not quite. Szentinelás dolgot tudtuk. Expelliarmus. Bombarda. You won't stop me. Nem el. Mondjuk annak meg kellene halnia, mert a tűzbe esett, de mindegy. Revelio. Na mi volt nálatok? Arany, sál, kesztyű. Ki jössz onnan? You can't stop us. One less human to worry. What's going on out there? Who's that? Little moon calf. Oh, you're weak, human. Was that your rather unwise? Put me down! Let's get this over with. Szegény ám mit kapja. Easily diverted. Accio. Cover me. Köszi a tőröket. How many of them are there? That should be the last of them I'll meet. Accio. Ja, mert megint nézzünk itt az ajtó. Yes, of course. Most már hiába. Accio. Ja, még nem nyitottuk meg a túloldalt. Revelio.
Nézzük, mi a helyzet erre. Úgy lehet, hogy tényleg végig lehetett volna lopakodni, tehát... És kicsit ilyen... brúdba toltuk az egészet. Mentünk aztán... Ja. Gyógyító lötyöket most nem tudunk használni. Aha. Csak a ládáért lenne érdemes menni. Mondjuk ilyen collection láda, úgyhogy mondjuk érdemes lenne összeszedni. Amit meg csak úgy világít. Beragadt neki a lumosz. Don't think I've found all the plans. I'd best keep looking. Mindig erre. Rebellion. Ehhez. Hát csak kettes, jó van. Az nem vészes. Na, nézzük. Táska, arany. Aha. Revelio. Más nincs, ahogy nézem. Ez a fenti rész. Nem, ez kell nekünk. Látjuk. Aha. Ez a legelején gondolom az egésznek. Ezzel kimennénk? Aha. Ó, bakker. Vajon gondoltak-e arra? Jó gondoltak. Hogy valaki visszajön ide az elejére. Revelio. Accio. Jaj, Amit, ne haragudj! Jaj! Most hogy fogsz átjutni? Francba. Átjutott. Valahogy átjött. De sajnáltam volna, ha ott bár ott ragad. Szegény. Kár lett volna érte. Kár. Erre. Most ezek után kíváncsi vagyok tényleg, hogy így mit akarnak építeni.
Vagy hogy egyáltalán minek kell nekik ez a bánya. No witch or wizard will be spared. Oh, little moon calf, far from home, eh? That was unexpected. Expelliarmus. Not quite. Is that the best you can do? Confringo. Expelliarmus. Na mindegy. Revelio. Szóval itt akkor... Ne, van itt tervei, oké. This is not good. They're building enormous drills, bigger than this mine could contain. Wow. Let's get out of here and tell Lodgok what we found. Ja. Gyorsan jussunk ki innen. Sőt, ezt fogjuk használni. I need a moment to catch my breath. This was more than I bargained for. I'm glad you came with me, Amit. Now that we know what they're up to, we can get out of here. Ja. Most persze nem arra megyek, amerre ez szép. We're almost out of here, Amit. Look, the lift. A welcome sight indeed. Lehet, hogy kint fognak minket várni már. Na. Oh. Ja, jó ámítasz. Hú, azt hittem, hogy ellenség. Can we please talk about what just happened? That wasn't so bad, was it? It was. It really was. I'm afraid I've had enough adventure for one day. For a lifetime, perhaps. Thank you, Amit. I couldn't have done it without you. Now, if you don't mind, I'd like to have a word with Lodgok. Understood? I'll leave you to it. Your goblin secrets are safe with me, but I get to write the book about this escapade someday. Without further ado, adieu. Adios. Adieu. Szevasz, Amit. Vigyed tovább a csillagokat. They're building enormous drills. We found their plans. Ranrok must be searching for the repositories. I fear you are correct. Other than Rookwood Castle, however, I do not know where else he plans to search. I've been wondering about something else you said before we entered the mine. Yes? If you share Ranrok's views, then why are you helping me? I expected Rookwood Castle to be deserted when I arrived to begin my search. So was surprised to find a witch there who had set up a sort of improvised research site. Uh-huh. She was studying something so intently that she almost didn't notice me. When she looked up, I thought she would react with fear or disdain. But instead she did something that I will never forget. Without a moment's hesitation, she smiled and asked me to sit with her. She told me that she was a researcher and showed me a small, oddly shaped container with a strange symbol on it. Oh. She was certain it was made of goblin metal, but was unable to open it.
She wanted to work together. Miriam. Miriam? Yes. But how did you... Professor Fig's wife. He told me of her research, and I know of the container. Ah. The reverence with which she talked of goblins and their intelligence and skill, it caught me entirely off guard. I'd never been treated with such respect by a witch or wizard. So, to my surprise, I let her study the container if she would allow me to search the castle on my own. We parted ways, with her promising to share what she'd learned. More of Ranrok's recruits arrived, and we began to dig, eventually locating the first repository. Ranrok was thrilled with our discovery, but furious when I told him about Miriam. Berated me for trusting a witch, when I heard she had been killed. You think Ranrok murdered her? I don't want to believe it, but I don't know. After that, something shifted in me. I had seen how the power from the repositories was transforming Ranrok, transforming all of them. I could no longer remain a part of it. Thank you, Lodgok, for telling me this. I tell you all of this so that you understand what is at stake. Ranrok never found all of Bragbor's journals, but the ones he did find suggest that Bragbor at some point built a repository far greater in size than the one beneath Rookwood Castle. What you've discovered here today worries me deeply. If Ranrok learns of the location of that repository, I fear we shall be destined for a great war. I will find out what Ranrok knows. Watch for my owl. I have some promising news about the location of our Hebridean dragon friend and where to return her you-know-what. Meet me in the town circle in Hogsmeade. Tehát ő találkozott Miriammal, akivel megbeszélték a dolgokat, hogy milyen kutatást végez. És meglepő volt a Lodgoknak, hogy valaki tisztelettel beszélt vele. Igen. Aha, akkor csak le kell lökni ezt a gömböt. És elvileg a helyére fog majd gurulni. De azért végig kísérjük. De igazából ennyi a lényege ennek a próbának. Végig kell gurulnia, és ott is van a mélyedés, ahová érkeznie kell. Közben itt vannak ellenségek is, úgyhogy így nagyon jó. Közben, de mindegy. Nagyon picit lökünk rajta. És eljön. Ja, farkas. Ez nem baj. Na, ez is megvan. Van még egy a közelben, ahogy néztem. Még itt van egy hely, ahol...
Köszönöm. Itt valamilyen varázsló ásítozott. One less human to worry about. Ah, a másik challenge. Showing off, are we? You've one less follower, Ranrok. Azt hittem egyébként, hogy ilyen másfél varázslónőt fog majd emlegetni Lodgok. De mondjuk történet szerint így érthető volt, hogy Miriam szóba kerül. Na nézzük. Van itt még egy Merlin trial. What do you have in store for me this time? És akkor következőnek Sebastiannak a küldetésével kellene haladnunk. Confringo. Megnézzük, hogy hol van. Még ott van egy. Meg ott, aha. Confringo. Nincs elég közel. És... That's that. Settled. 20/20. És azt hiszem ennyi Merlin trial volt összesen. Úgyhogy ebből a szempontból még egy challenge pipa. De majd mindjárt megnézzük a challenge-eket. De úgy tudom, hogy több Merlin trial nincsen, mert ugyebár videón kívül, de még van. Akkor mennyi van összesen? Ezt nézzük meg. Quest. Ja, ez a assignment. Igen, meg lehetne a... ez a főküldetés. Ez pedig az ilyen kapcsolati cucc. Aha. Pedig megvan a 20. Így viszont. Meg ezeket is összeszedhetjük, mert ezek csak ilyen kinézetet változtató cuccok. Azok meg lehetnek. Ugyebár a csillagtérképpel kapcsolatban kapunk egy ilyen jóformán csillagász ilyen köntöst. Majd megnézzük, hogy hogy néz ki, de szerintem ami most van rajtunk, annál jobban kinézőt nem találunk. Meg ez most már lassan 3-ra fel van fejlesztve, úgyhogy igazából ilyen szempontból is jók leszünk. Na szóval. És egyébként még itt van egy nagyobb terület, ahogy nézem. Úgyhogy ez melyik küldetés? Sebastian by the Overlook. Igen, hogy itt akar velünk találkozni. Úgyhogy szerintem az lesz következő alkalommal, hogy Sebastian küldetését megcsináljuk. És hát, mint mondtam, haladunk a sztorival, mert igazából már vagyunk annyira erősek minden szempontból, hogy egyik küldetés se okozna már nekem problémát. Úgyhogy ja, lényege ennyi. Kicsit havasak lettünk, de nem baj, mert érdekes volt az, amit Lodgok elmondott nekünk
Úgyhogy folytatásban Sebastian, utána pedig jöhet a sárkány és a hasonló dolgok. Úgyhogy, ha tetszett ez a videó, akkor lájkoljátok. Ha nem tettétek meg, akkor iratkozzatok fel a csatornára. Ezzel segítitek a csatornának a fejlődését és haladását. És legközelebb akkor innen fogjuk folytatni. Úgyhogy a legközelebbi találkozásig sziasztok!